Hello, sziasztok, Bitsmiley vagyok, és itt van velem Martinek. Hello. És Empire Sky blokkozni fogunk, ez az. Jó, ez az, na. Ez mi volt? Szívtál valamit? Mindjárt elfogy a cobblestone-om. Nálam van még egy féltek ilyen félblokk. Hát az nálam is van. Áhaj. Megyek kajáért. Van nálam Rotten Flash. Adsz? Aha, hol vagy? Itt. Hello. Ott van még. Elkösz. Ó, nem Hoppá. késő. Az igen, nézd a ház tetejét. Júj! Oda nem megyünk be, Fair Islandözünk, és akkor majd jó lesz. Hát. Na, be tudom fejezni. Vagy hozol még követ, és akkor szexi lesz. Nem milyen ronda. Ja, itt még van félblokk. Hogy azt is lebontjuk. Vagy lebontjuk. Aha, na akkor szebb lesz. Oké. Okay. Ha lejjebb rakjuk egy félblokkot. Minek rak... Ja, hogy azt. Jó, jó. Azt hittem az egészet. Itt viszont ez nem olyan megoldható, szóval olyan tetőszerű Bakker kialakítás elfogyott a kell. csákányom. Akkor lebontod ezt a részt. Ó, bakker föl se tudok menni. És most már nem csak fönt van tele creeperrel. Úristen, de ezt le kell screenshotonom. Öcsém, Steamben is írtak, meg izé. Na, mindenhol írnak. Tízd le őket. Ja, pont így az Alex ír. Ja. El kéne mennem izéért egy csákánya, de nem merek. Creeper ellen, az Tudod hogy mit csinálj? be, Tudod hogy mit csinálj? beállj. Ne csinálj semmit, írd vagy Perizsland. Meg hogy És akkor Island. pókok meg a szarok támadnak meg. Nem, akkor eltűnnek. Ja. Láttad? Mert ugye akkor megváltozik a helyzet. Azt már megint kiütöm. Ó, már csak pacsákány van. Na mindegy, ezt elviszem. Szerzek egy kis követ, ezt csinálhattunk. Dolmit most szerintem nem húzom fel a biztonsági korlátot, mert akkor meg izé. Ránk jönnek, hogyha építkezünk. Na, Biztos? Te tudod? ugye nem használtad el a vassákányt. Volt vas csákány. Ó, ott van a ládában. Jó tudni. Jefferson kiejtés. Ó. Nem hiszem el. De várjál, a kedves nézőknek el kell mondanunk, hogy ez egy monster trap akar lenni majd. Működik és Idővel. a Hát alsó mi... része... Moki, majdnem leugrottam. Ezért úgy egy éve még működött. A alsó része az működött eddig is, Vagy azt én építettem. de mióta kezdtük? Szóval mikor volt az, hogy Nem fügtük tudom. ezt az állat, mert akkor még úgy működött, hogy nagyon. Ez a Aztán, része, ez működik. aztán valamelyikük elbaszta, azt felrobbant. Ja. Már újra működik, mert már közben egyszer feljöttem, azt működésbe hoztam. Egyszer följöttem, azt berobbantottam egy kicsit a szigetet. Megvan a tettes. Creeper megy hátulról. Úristen! De nem ezt, hanem csak a izét, ott a kilátó. Ja, Ott volt egy kilátó. Oly, várjál, segít. ott Ja. valamikor. Várjál. Ne gyere ide. Már megint Óvatosan kiütöm. kell. Sikerült végre. Ott is van bent, nem hiszem el. Nem menj be abba a kis házba, ott oldalt. Remélem az külön ajtóval el van választva. Nincs. Bejöttem per Izlandról, mert nekem ott van. És hol vannak? Öcsém. Jó, majd ezt per islandezni fogunk. Most csak ott vannak fönt. Nem baj.
El vagy az ajtóval? Fighting! Az adott répát csak leesett, nem hiszem el. A répa. Ó, ott kell, nagyon sokan jönnek. Nem baj, én visszatartom őket, híró vagyok. Itt is Hozzam a van. csákányomat? Van még rajta egy pici. Te most hol Kell, voltál? Ja, Meghaltam. miért adva nyíljunk? Vagy nyílunk, az nincs. Nyilvesztőnk az nincs. Hát az rohadt jó. Ajaj, na most kell futni. Fussál! Berobbantottam. Ó, már az igen, hallom, hogy fussá, bum! Mögötted! Vigyázz! Feltört a kardom. Menjél innen, nekem meg a csákányom. Vá, leesek, vigyázz, fuss! Creeper! Gyere onnan! Ó, le! Nem hiszem el. Öcsém! El se tűnnek. Nem ér el odáig a spawn. Vagy a Izland. Hallod? Én így robbantam egyet, így repültem, egy nagyot így berepültem eléd, azt láttad? Az így kilőtt a Skelly. Menj már, ne lőjél, ha mi vagy, te meleg? Öcsém, erre esel, Power úgy. 1-es íjjal leszedem a felsőt. Jó, íjász, mester. Várjál, vigyázz a Gyere, felsőt, gyere. Gyere szépen. Úgy, ügyes. Várjál, becsalogatom a lyukba. Gyere. Várjál, ne menj oda. Lő. Ó, headshot. Szép. Bent Na van egy most a- Enderman. Vigyázz, jobbról. Jaj. Keresztül. Jaj, itt egy Enderman. Lövöm vagy ütöm. Az egyik már majdnem leesett. Megölt az Enderman. Ölöm a Skellyt. Mindjárt meghalok. Júj, jött még. Úristen, mindjárt meghalok. Hallod? Erre Nem vissza. áll, most építettük újjá ezt a szehart. Hülyebb melegek. De ez hova akar menni? Ez a skeleton? Menj már innen! Enderman. Ajaj, ez most rossz Fönt ötlet is volt. vannak, fönt van még 2 Enderman. Itt a Skelly. Kézzel. Vigyázz! Utás! Lelöktem az Enderman. Ez jó volt. Jó. Fönt is van még 2 Enderman. Júj, jön még! Azaz, Ezért fing... kézzel meg tudom ölni az Endermaneket. 3! Creeper! Bum! Megint berobbant. Hallod, itt van nálam egy Kard. egy így. Add ide! Meg 2 arrow. Az is kell. Ott van. Jó, felszetted. Itt. Jaj! Úristen! Mi ez? Ó, bebugzódott. Jövök föl! Elfolyott a nyilvessző. Jó, 3 darab, ez mi? Sziasztok! nem akarunk bajt. Üssed amivel tudod, csonttal. Meghaltam. Én is mindjárt! Mamma mia! A rohadt! Na jó van. Elfoglalták a saját izénket. Jó, megyek baltával, gyere baltával. Hát egy bolt ott van bent, azt hiszem ez pont volt nálam. Üssed amivel tudod. Kezemmel. Felszedek mindent. Jó, itt egy bolta. Lár is eltört. Hol van? Ja, Ezt nálad? Aha. De várjatok, addig egy költság. Hol van? Úristen! Gyorsan keressük. Ja, Na, végre esik az eső. Most már nem lesz gond. de, a creeperök miatt. Bakker! Ott nincsen korlát. Én Hol? azt hittem, hogy ott van korlát. Várja, Jaj. visszaépítem. Bakkerben van egy skeleton. A nénikéjét már. Hallod, nézd, ezt így el kell zárni, így. Szétverem a buksidat. Ja, hogy ott bent? Gyere! Sikerült. Nem hiszem el, itt egy Enderman. Júj! Hát a szomszédnak ott van egy Monster Trapje obsidianból.
Nekünk is Ja, obszidiánból. azt igen, azt én már egyszer láttam. Kéne nekünk is obszidián monstert le. Nyomsz egy X-et, az pont látszódik. Nem, ha kimész a szélére, rá tudsz közelíteni. Kivágom a fát. Hát jó, úgy is láthatod, de X-en a mapon is látszik. Szedtem fát. Jó. Majd át kéne menni a Netherbe. Jó van. Jó, mi volt ez? Leviszi egy kicsit FPS, hogy egyszerre megy a Open Broadcaster, a Minecraft full grafikán plusz esik. Na, én is egyszer letöltöttem az Open Broadcaster-t, azt nem történt semmi. Bagos. Nem bug, csak be kellene állítani, hogy játék vagy monitor felvétel. Beállítottam, de bagos volt, azt ennyi. Nekem nem bugos. Szerintem valami volt a letöltésnél. Szerintem meg az volt, hogy te béna vagy és nem jó a géped, nekem meg jó a géped. Mi? Simán jó. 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 Átmenjünk a Netherbe. Jobb, mint hinnéd. Jó, de nagyon nem jó, álljon már el az eső. Na hallod? Van nálad kő? Hát 27, igen. Adsz? Adod Gyere. A 27-et, hol vagy? Itt vagyok a házban. Várjál. Nehéz itt bejönni. Mi így adogatom. Ott van. Akkor craftolok cuccokat a Netherbe, jó? Oké, pár kőcsákit. Csináltam 4 kőcsákit. Akkor 2 tiéd, 2 enyém. Csinálok kardot. Amit csinálok 4 kardot. Te is a tökültetvénnyel mi lett itt? Ja, szétszedtem. Minek? Beraktam ide 2 kardot, azokat nem használjuk. Na, itt van egy kard, és itt van 2 csákány. Adok Kösz. egy íjat. Egy kaját, így az nem feltétlenül kell Ja, íjat nekem. nem vigyünk. És akkor nyilvesztett az Dinnyét azt viszont ültessünk, mert az legalább ad kaját. a rohadt hús is jön. Kösz, de utána lefogy egy idő után. Kell még valami Netherbe? Ja, kaja kéne, rohadt hús. Vagy tudod mit, vigyünk izét. Csont az kell nekünk? Na akkor bekraftolom, azt Mire megnövesztem. kéne a csont? Szerintem semmire. Vigyünk már Rotten Flash-t. Adok neked. Adtam. Ott van, vedd föl. Jó, fölvett. Kösz. Jó van, ki vannak nőve. Elfogyott a mag. Aha, 5 De darab még volt. itt van tök mag. Ja, de az nem jó semmire. Hát tök mag az... Akkor mehetünk? Aha, Per spawn. ja. Tényleg. Vagy G betű, hallod? Ez tök jó. Úristen. Be van bindelve. Kis lag. Nekem is van. Nekem meg... Nekem is Szia! van, megszűnt. Várjál meg. Átjöttem. Na, hát akkor merre? Szerintem itt Ja, de várjál, van itt egy új izé. Menjünk a per alvilágra. Ez jobb, mert ugye itt mindent szétszettek meg. Ja, várjál. Ez az a jó. Ja, itt menjünk el hátul, itt van az az alagútrendszer. De most ahol vagy? Nyomj rá a per warp alvilágos tábla. Ja, azt hittem, hogy itt vagy még. Jó. Ja, ez a régi. Hol is kellett itt menni? Itt hátul. Ja, hát tényleg. Régi szép idők, mindig ide jöttünk. Ja. És itt így. Ó, kvarc. De nem tudsz Bakker még mondani. permission. Hát akkor másik irány. Nem, akkor lejjebb jövünk. De ott meg láva. Ó, bakker. Ó, bele sem mentem ember, ez hogy van? Na mindegy. Hallok gáztot. Gáz miatt Én kellett is. volna az éj meg a nyilvesztő. Hát de... Majd bemegyünk a föld alá. De jó lenne öldökölni őket. Hát végül is ja, de... Na, mindegy. Ide ugorj lejjebb. Ah. Ott van kvarc. Kvarcot azt egyet talál. Nem Nézd. állt permission. Itt le se kellett volna ugrani.
Jösszek. Ja, itt már nincsen ilyen védett lófasz, Fermi. Hát ez így gyönyörű. Hát az, Itt nem mondják. nézzétek ezt a gyönyörű tájat. Nem látok sehol semmit. Mindegy, jár. Persze, a tűzbe ugor is. Ó, ez... Ott arra, gyönyörű. Ne ugorj tovább lejjebb, jó az. 3 szív maradt, vagy 3 maradt. Ez jó helynek tűnik. Amúgy nem az, de most azt fogjuk. Én inkább választom a... Megöljük a pigment? Ne, Miért? mert rád. Egyedül van. Aha, meg ott van a háttérben még egy. Az 2. Megölöm. Nem jó. Megölt? Uh-huh. Na, mondtam. Lejjebb kell vennem már egy kicsit a render distance-et, mert elegem van. Majd tépész, ha lehet. Nem lehet tépézni, ha jól tudom. De rossz. Nem is írja. Felszedjem a cuccaidat? Aha. Ja, nem erre kell jönni várja. Felszedtem, engem eddig még nem támadott meg. Jó. Megyek ugyanarra. Nekem be van jelölve itt az alvilágban 597 méter, vagy blokk. Egy ilyen olyan, ja, az nem ebben van, az izébe. Ja? Semmi, jön a meleg! Úristen! A telkekben van. Na, ott ragadtál. Egy alvilág lelőhely. Ahol rohadt sok van. Ja, hallod? Mi egyszer a Gergővel elmentünk alvilágba a telkeken. Hol vagy? Hát azt én sem tudom. Ja, itt, nézd a hátad mögött. Jó. Azt hittem leesek. Itt, nézd, itt ugrálok. Itt. Nem látlak. Nézd át ott a hátad mögött, vissza, gyere vissza arra a peremre. Itt. Balra. Melyik balra, ha jól. Neked. Menj ki középre és nézz egy kicsit balra. Gyere már, jelen Itt. vagy. Várjál, ezt a farkört figyeld. Úristen. Na jó van gyerekek, ennek a felvételnek ennyi, mert rohadtul laggolok. Köszönöm, hogy néztetek minket. Sziasztok. Hello.